Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 óra miről szól, mit tudhatunk meg belőle, mi az, amit megosztanak velünk az égiek. Lássuk az egyes csoportot, ő az egyes csoport, és ő a kettes csoport, és nézzük is meg, hogy mi az, amit megtudhatunk az eseményekből, a történésekből, az energiákból, bármiről, amiről most majd beszélnek nekünk a lapok. Mi az, amit az egyes csoportot választók számára közvetítsek? Mi az, amit számukra jó lenne, ha tudnának? Nézzük. Kijött a kardok hercege. Aztán a korongok 8-asával a megfontoltság, a kelyhek 6-osával az élvezet, a korongok 5-ösével a gyötrelem, és a korongok 2-esével a változás. Mindegyik, vagyis hát túlnyomó többségében korongok, érmék, amely az anyagi világunkra vonatkozik. De középpontban a kelyhek 6-osa áll, ami itt az élvezet lapja, másik taróban ez leginkább a gyermekkor, az elmúlt kedves érzések, szerelmeket jelöli, de akár előző életből hozott kapcsolatokat is. És a korongok hercege, mint kardok, mint gondolat, mint ego. És itt nekem nagyon erősen az jött, amikor raktam le, hogy a kardok hercege az egy valami új gondolatot, egy új megközelítést jelent, valaminek a másképp látását, új szemszögből való látást jelenti. És valahogy mégiscsak kapcsolódik ehhez a földvilághoz, tehát valami olyan élet, mert itt ez nekem teljesen olyan, mint a két érme lenne. Tehát, hogy nem is annyira ez a kocsihajtó, aki egyébként ilyen pici embereket hajt, és ott is ott vannak a korongjelvények, tehát inkább ez a anyagi világban a dolgok létrejöttének, vagy működésének a jelölője számomra most ez a kardok hercege. Tehát ezzel kapcsolatosan lesz egy olyan új elképzelés, egy új gondolat, amire azt mondják utána, hogy lehet, hogy ez egy hirtelen bevillanás lesz, lehet, hogy ez első ránézésre nagyon is tetszetős lesz. De azért érdemes megfontolni, hogy tényleg jó-e az elgondolás, vagy csak az élvezeteket szolgálja, és a háttérben igazából egy nehézségeket, gyötrelmeket okozó változást indítana be. És ez most nagyon nem a lelki élettel, tehát nem a kapcsolatokkal függ ez most nekem össze, hanem sokkal inkább valamilyen munkával, vagy tehát az anyagi értékekhez kapcsolódó dolgokban. Például, ha van egy vállalkozásotok, vagy terveztek egy vállalkozást, akkor azzal kapcsolatosan jöhetnek olyan szuper gondolatok, amelyek első pillanatra nagyon is ütősnek tűnnek, vagy nagyon is helyénvalónak és jó gondolatnak,
ugyanakkor mégis azt mondják, hogy fontold meg jól. Lehet, hogy ez valamilyen örömet okoz neked, valamilyen módon úgy látod, hogy az összhangban van a te kívánságoddal, viszont elképzelhető, hogy a kívánságoddal összhangban van, de valódi mély belső tartalmoddal, azzal pontosan, hogy szemben áll. És ha mégis ezt választod, akkor olyan változásokat indíthatsz el, amelyek nem biztos, hogy jó irányba futnak ki. Valahogy ez a korongok kettese, ez a döntésképtelenség, az érmék kettese a másik taróban, vagy az a Rider-Waite taróban, az az döntésképtelenség, de itt nekem nem azt mutatja, vagy nem azt érzem belőle, hogy itt döntésképtelenségről lenne szó, hanem sokkal inkább tényleg ezt a változást, és mivel olyan nagyon sötét színű, ezért olyan nagyon negatív kisugárzását érzem itt ennek a lapnak, hogy nem azt gondolom, hogy ez jó irányú változás lenne, függetlenül attól, hogy nézzétek meg, hogy milyen szép, sárga, tehát ilyen nagyon illuzórikus itt az első lapok. Ahhoz képest viszont a végkifejlett felé egyre sötétebb lesz, és egyre átláthatatlanabb. Szóval, ha valami így a munkátokkal, az anyagi biztonságotokkal, a jólétetekkel kapcsolatosan változás vagy lehetőség érkezik az életbe a következő időszakban, akkor a lapok arra hívják fel a figyelmet, hogy főleg, hogyha különleges élvezeteket vagy vágyak teljesülésére mutat rá, akkor arra hívják fel a lapok a figyelmet, hogy nézzetek mögé a dolgoknak, mert lehetnek a háttérben olyanok, amire nem gondoltok első pillanatban, és rossz irányba vihet. Tehát ez egy óvatosságra intő kirakás, hogy mindenki egyedileg mérlegelje azt, hogy ő biztos ezt választja, vagy biztos ezt választja. Legyen tisztában, tehát itt a felnőtt felelősségvállaló szerepkörre hívja fel a figyelmet a lap, hogy ha döntesz, akkor utána ne okoljál senkit sem, mert te döntöttél. Tehát, hogy így ezt érzem belőle leginkább. Hát remélem, hogy túl sok mindenkivel ez nem fog így rezonálni, mert hogy ez nem annyira könnyű helyzet, bár az is lehet, hogy jó lenne, ha rezonálna, mert ez tényleg a felnőttséget, a felelősségvállalást támogató szituációt jelöl. És azok számára, akik eddig úgy élték az életüket, hogy állandóan kerestek valakit, akit lehet hibáztatni a problémákért. Illetve nem kerestek, hanem csak ez így reflexzerűen szokott jönni, hogy valaki másnak hatása van az életemre. Az ő esetükben különösen fontos egy ilyen felelősségvállalási szerep felvállalása. Tettem közzé egy bejegyzést tegnap, amelyben a kapcsolati blokkok oldására vonatkozik. Egy olyan kurzust indítok most a jövő héten, és erről is, tehát a felelősségvállalást hogyan lehet ezt így megtanulni, vagy hogyan lehet ebbe úgy beleállni, hogy innentől kezdve a kapcsolataimban már ne blokként jelenjen meg ez a felelősségvállalás, vagy annak a hiánya, tehát hogy ne úgy jelenjen meg, mert például amikor azt mondja valaki, hogy ő már nem akar új kapcsolatot, mert ő meghúzza a falait, tehát ő hozzá már ne akarjon senki
közeledni, akkor ez azt jelenti, hogy ő már nem akar felelősséget vállalni magáért, nem akar a tetteiért, inkább elzárkózik, bezárkózik. És nagyon sok esetben másképp is lehetne ezt csinálni, és ez a kurzus, amit indítok, ennek pontosan ez a célja, hogy ezekre az ösztönös, nem is biztos, hogy mindig számunkra kedvező cselekedeteinkre felhívja a figyelmet, kioldja belőle azt, ami ezt negatívan befolyásolja, és utána már felelősséget tudjunk vállalni a dolgainkért. Szóval, ha ez számotokra fontos, akkor itt a leírásban megtaláljátok ugyanezt a linket. Most különleges akcióban a csatornatagoknak és a Black Friday-hez kapcsolódóan, tehát a sötét novemberhez kapcsolódóan. Én javaslom, mert a tavaszra, mire jön a szerelem indulásának időszaka, addigra teljesen más emberek lehetnek azok, akik ebben részt vesznek, és akik ezt végigcsinálják, akik már megcsinálták, ők szerintem mindenki azt mondja, hogy teljesen másképp látják azóta a dolgaikat, és hát a visszajelzésekből látom, hogy másképp viszonyulnak hozzájuk az emberek. Szóval köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek, és akkor megnézzük, hogy a másik csoport számára milyen információ érkezik. A másik csoport számára milyen információ érkezik. Lássuk, hogy mit mutatnak a lapok a 2-es csoportot választóknak. Nekik a következő 48 órában milyen dolgok jöhetnek. Hát ez nagyon-nagyon szuper. Kijött az érmék 8-asa, a kályhák 8-asa, a szerencsekerék, az érmék 9-ese és a botok 8-asa. Tehát magában a 88 is már a bőség jelölője, de így, hogy 3-8-as is szerepel, ez egyértelműen azt jelenti, hogy itt valami pozitív változás következik be, mutatja ezt a szerencsekerék középen. Tehát, de a botok 8-asa is azt jelenti, hogy egy olyan hirtelen pozitív változás van kilátásban, amire végképp nem számítotok, és itt az érmék 9-esével pedig az anyagi jólétnek a megvalósulására is utal. De nézzük részletekben. Szóval az érmék 8-asával, hát ezt is inkább az anyagi világra, már úgy értem, hogy az első csoportot is inkább az anyagiakkal kapcsolatos értékekkel kapcsolatos dolgokra érezném én most, így, hogy arra vonatkozik, és kevésbé így direkt módon párkapcsolatra. Viszont sosem lehet elvonatkoztatni egyiket a másiktól. Tehát amikor az anyagi világunk ról beszélek, akkor mindenképpen bekúszik oda a párkapcsolatunk is. Ha van, ha nincs. Ha nincs, akkor annak az energiája, ha van, akkor annak az energiája. Biztosan, aki dolgozik, az biztosan tapasztalja, hogy nagyon nehéz, mikor beér a munkahelyére, akkor hátrahagyni az otthoni, a kapcsolati dolgait, és fordítva is igaz ez. Tehát, hogy sok esetben nagyon nehéz hazaérve könnyedén lerakni a munkahelyi dolgokat,
Tehát ilyen módon értem én azt, hogy a kettő között összefüggés van, a kapcsolatok és a munka között, és az anyagiak között. És mivel itt tulajdonképpen 3 lap is arra utal, hogy ebben nagy változás lesz, de a másik 2, tehát az érmék 8-asa és érmék 9-ese viszont az is azt jelenti, hogy növekvő irányba mennek a dolgok, tehát pozitív végkifejlet felé, vagy kifejlet felé haladnak. De mindenképpen azt érzem, hogy ebből, ami itt változás áll be, abból valami jó lesz, és ezt megint ugye 3-4 lap is mutatja, tehát az érmék 8-asa is azt jelenti, hogy sokat dolgoztál, sokat beletettél, itt lesz az eredménye. A szerencsekerék azt mutatja, hogy változnak a dolgok, és mivel utána pozitív lapok jönnek, ezért valószínűleg, és előtte egy érzelmi eltávolodás, vagy az érzelmek figyelmen kívül hagyása, itt inkább ezt jelenti ez alap, tehát hogy amikor nem hagyjuk magunkat, hogy befolyásoljanak az érzelmek, hanem a feladatra, az anyagi dolgainkra koncentrálunk, és ezt követi a szerencsekerék egy pozitív következménnyel, akkor azt mondom határozottan, hogy itt bár mindegy, hogy a munkaterületéről, mindegy, hogy az anyagiak területéről beszélek, nagyon jó irányú változás várható, aminek valamilyen eseménye történhet meg a következő 2 napban. Lehet, hogy első pillanatra még csak nem is fogjátok ezt érzékelni, hiszen az érmék 8-asával azt mutatja, hogy dolgoztok valamin. Tehát, hogy még folyamatban van ez a dolog, és nem is biztos, hogy észreveszitek. Lehet, hogy egyszerűen csak egy gondolat lesz, egy érzelmi irányváltás, ami bekövetkezhet, és utána annak lesz a következménye az, hogy megindulnak jó irányba a dolgok. Például mondok egy olyat, hogy lehetséges, hogy van egy kapcsolat, amit valamilyen módon, tehát a kapcsolatnak vagy a teljes kapcsolatot, vagy a jelenlegi működési módját kellene befejezni, és ha ez megtörténne, akkor tudnának elindulni az életed más területének a dolgai is. És bármennyire hihetetlenül is hangzik, például lehetséges, hogy azért nem halad előbbre a munkád, azért nem tudsz ott a munkában megfelelően teljesíteni, vagy olyan lehetőségekbe érkezni, mert abban a párkapcsolatban mondjuk te túlságosan bezártál, túlságosan védekezel a fájdalmak ellen, az érzelmek ellen, de ez a bezárás, ez más energiákra is vonatkozik. Tehát, hogyha te például az érzelmeid miatt, a fájdalom elkerülés, a negatív tapasztalatok miatt te úgy gondolod, hogy én ezzel, mármint az érzelmekkel és fájdalmakkal nem akarok foglalkozni, akkor egy olyan falat tudsz képezni, amin a munka lehetőség sem jön be. És akkor ne csodálkozz, hogy nem mennek jól az élet más területein sem a dolgok. És vice versa, tehát hasonlóan működik például a betegség is, de ami ilyen nyilvánvalóbb, de ugyanígy működik a munka is. Tehát mint amit az elején mondtam példának, tehát hogy hazavisszük a munkahelyi problémáinkat, és a munkahelyre bevisszük az otthoni problémáinkat, ez teljesen kézzelfogható és látványos a mindennapi életünkben, de ugyanilyen hatással van párkapcsolati probléma, vagy bármilyen érzelmi kapcsolati probléma a munkánkban,
érkező lehetőségekre. És itt most arra utalnak a lapok, hogy ez egyszerű döntés kérdése, hogy megengeded-e ezentúl azt, hogy olyan érzések és olyan érzelmek legyenek, amilyenek, és akkor megengeded-e ezzel, hogy beérkezzenek azok a jó dolgok, amik mondjuk az élet más területein jönnének feléd, és be is indulnak abban a pillanatban, hogy te ezt a döntést meghozod. Célszerűnek tartom elgondolkodni ezen, akik itt ezt a csoportot választották, mert én úgy érzem most, hogy ez nagyon-nagyon fontos összefüggés a kettő között, és nagyon sok útokat is érinthet. És akkor itt az előző végén figyelmetekbe ajánlottam azt a kurzust, amit most indul a jövő héten nálam, és kapcsolati blokkok oldására vonatkozik, és pontosan ehhez rezonál. A leírásban megtaláljátok a linket, a bővebb információt, kérdezzetek. Minden lesz összefügg, ezt biztosan ti is tapasztaltátok már, hogyha reggel fölkeltek és valami rosszul indul, akkor a napnak a többi része is rosszul indul, de emögött is egy dolog áll, és ez a mindennel összefüggő dolog. Tehát a változás az nagyon jó lehet. Tehát kívánom, hogy sokatoknak ez megtörténjen. Az első csoportnak azt kívántam, hogy inkább nektek azt mondom, hogy inkább igen, mert ez nagy lelki erőről tesz tanúbizonyságot, hogy ti ezt képesek vagytok megcsinálni. De minden jót kívánok nektek ehhez, sok erőt, kitartást. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm, ha lájkoltak, feliratkoztok, és minden jót, sziasztok!